Jó estét kívánok, kedves nézőink! A Makói Városi Televízió szerda esti híradóját látják. Köszöntöm Önöket, jönnek legfontosabb híreink. Halaszthatatlan ügyekről döntött a testület. Lázár János az ivóvíz javító programról, a tavalyi év legkellemetlenebb ügye. Nemzetközi crossfit verseny Zentán. Rendkívüli ülést tartott ma délután Makóváros képviselő testülete. Összesen 9 napirendi pontot tárgyalt a grémium, így például döntöttek a családi események megrendezésének térítési díjáról, valamint az ország zászló felállításáról is. Első napirendi pontban a város 2016. évi költségvetésének technikai jellegű módosítását fogadta el a testület. Majd arról szavaztak, hogy idén március 1-től ingyenes lesz a házasságkötés. Ezen kívül döntés született a közeljövőben épülő kézilabda csarnok helyszínével kapcsolatban is. Ez egy közel 2000 négyzetméter hasznos alapterületű kézilabda munkacsarnok, amelyet a mindennapos testnevelésbe a Szikszai György általános iskola, illetve óvoda tud majd bevonni, illetve természetesen a legfontosabb célunk, hogy a kézilabda utánpótlás csapatát itt Makóis térségében szélesebb körben tudjuk bevonzani. Döntöttünk továbbá arról, hogy az országzászló elhelyezése tekintetében a főépítész által javasolt legmegfelelőbb helyre, a Csanádvezértéri Korsós Lány szobrának helyére kerülhessen elhelyezése, illetve felavatásra május 31-én a közel 70 évvel ezelőtt lebontásra került országzászló, amely annak idején közadakozásból kerülhetett felállításra. Ezt követően jóvá hagyták, hogy a Hollósi Kornélia utcában található épületbe kerülhet áthelyezésre a Csongrád megyei kormányhivatal földhivatala. Valamint döntöttek egy úgynevezett CLLD pályázat benyújtásáról is, amelyen mintegy 800 millió forintot nyerhet a város kulturális intézmények infrastruktúrális felújítására és a közösségi élet fellendítésére. Erről és a további kiemelt napirendi pontokról heti híradóinkban számolunk be részletesen. Bruttó 710 millió forint, ekkora összeget kellett a kormánynak biztosítania az adófizetők pénzéből még ahhoz a 3,7 milliárd forinthoz, amelyet az Európai Unió adott ivóvíz minőség javításra Makónak és a térségnek. Az uniós pénz elfogyott, a víz azonban sokkal rosszabb minőségű lett, mint volt, felelős pedig nincs, sorolta Lázár János az ügy kapcsán legutóbbi a Szikszai iskolában tartott lakossági fórumán. Az ivóvíz minőségjavító program még 2012-ben indult el a térségben, 17 település társulásaként. 2014-ben, mikor az új vezetés a város irányítását átvette, akkor már egy 70-75%-ban megvalósított műszaki tartalommal bíró beruházást kellett folytatnia. A kivitelezésen már nem volt hatáskörük változtatni, mondta el Farkas Éva Erzsébet a legutóbbi Lázár János országgyűlési képviselővel közösen tartott lakossági fórumán. A polgármester azt is hangsúlyozta, a projekt eredeti célja az volt, hogy a térségben élők egy sokkal jobb minőségű vízhez jussanak. Azonban ez nem így történt, sőt a víz rosszabb lett, mint volt, amit a szakhatóság vizsgálata is alátámasztott. Így, amennyiben nem érkezik segítség, az uniótól kapott közel 4 milliárd forintot vissza kellett volna fizetnie a társulásnak. Gyakorlatilag fölborította volna a mind a 17 településnek, és Makóváros tekintetében is a 17. évi költségvetését. Ezért fordultunk a magyar kormányhoz, hogy támogatást biztosítson számunkra a további hálózati rekonstrukcióra, illetve azoknak a szűrőberendezéseknek az elhelyezésére, amelyen valóban azokat az értékeket tudjuk produkálni, amelyek mind a szakhatóságok, mind pedig ami a legfontosabb, hogy jó minőségű vizet kaphassanak a térség lakosai. Lázár János a tavalyi év legkínosabb és a legkellemetlenebb ügyének nevezte a projektet, majd hozzátette, az eset hűen tükrözi, hogyan is folynak a dolgok Brüsszelben. Először hoztak egy jogszabályt, hogy rossz a víz. Itt senkit nem kérdeztek meg, hogy jó-e, azt mondták, rossz a víz, rendben van. Aztán adtak hozzá pénzt, hogy jobb legyen. Köszönjük szépen. Aztán meghatározták, hogy milyen vállalkozók építhetik. Azok megcsinálták, de nem tudták megoldani, ezért a víz rosszabb lett, ami ihatatlanná tette a vizet konkrétan.
Morálon ugyanez lehet. 600 millió forintot kellett a magyar adófizetőknek adni ahhoz, hogy most talán van reményünk arra, hogy részben a fölvett Európai Uniós pénzt nem kell visszafizetni, 3,7 milliárdot, és a másik oldalon, ami ennél fontosabb, a víziadó lesz. Most azért fölvetném, hogy ilyenkor persze, ugye Magyarországon vagyunk, ilyenkor persze ezeknek a problémáknak felelőse nincs. Tervező eltűnt, kivitelező eltűnt, korábbi polgármester eltűnt, mindenki oda van, aki az egészet kitalálta, bonyolította, menedzselte. A támogatásnak köszönhetően azonban várhatóan 2019 elejére befejeződik a fejlesztés, és egy új terület vízellátása is megvalósulhat. Rövid híreket láthatnak. Újabb bürokrácia csökkentő intézkedéseket fogadott el a parlament, ezzel több közigazgatási illetéket és igazgatási szolgáltatási díjat megszüntetve. Ez a kormány szerint a lakosságnak 400 milliós, míg a vállalkozásoknak további 1,2-1,3 milliárd forintos megtakarítást jelent. Március 1-től nem kell illetéket fizetni az anyakönyvi kivonatért, a 65 évnél idősebbeknek a magánútlevélért, a 18 éven aluliaknak pedig az általános tételű közigazgatási eljárásokért, és nem lesz díjköteles a családi név korrekciójára irányuló eljárás sem. 596 civil és egyházi szervezet részesült támogatásban az uniós forrású emberi erőforrás fejlesztési operatív program részeként, összesen 14 milliárd forint értékben. Ennek célja az önkéntes tevékenység népszerűsítése, a generációk közötti együttműködés erősítése és az ifjúsági közösségek támogatása az elkövetkező 3-4 évben. A tavaly szeptemberi kiírásra csaknem 1000 pályázó jelentkezett, a szervezetek helyi programjaikra egyenként 18-25 millió forintot kapnak. A vállalások szerint a pályázók több tízezer helyi rendezvényt tartanak majd, ezzel több millió embert elérve. Novák Katalin ismertetése szerint a délalföldi régióban 103 projektet támogattak, melyek célja, hogy a civil és egyházi szervezetek programjai beépülhessenek a helyi társadalmak mindennapjaiba. Most pedig rendőrségi híreink következnek. 4 autó, köztük 2 személy, gépkocsi, 1 kisbusz és 1 kis teherautó ütközött össze a délelőtti órákban a Földjánki úton Hódmezővásárhelytől mintegy 2 kilométerre. A balesetnek a hivatalos információk szerint 1 súlyos és 2 könnyű sérültje van. Az érintett útszakaszon 2 órán keresztül teljes utcár volt érvényben. A Csongrád megyei főügyészség vádat emelt jelentős mennyiségű kábítószerkereskedelem büntette miatt egy makói házaspárral szemben, adott tájékoztatást dr. Kopasz Zsolt főügyész. A vádlottak 2010 és 2015 között magánházukban kábító hatású anyagokat tartalmazó növényi termékeket értékesítettek füstölőként. Egy internetes közösségi oldalon hirdették magukat, ahol különböző vásárlási akciókkal igyekeztek a forgalmat növelni. A rendőrség által tartott házkutatás során lefoglalt növényi törmelékek egy része kábítószernek minősült. Egyelőre kizárólag a makói kórházban került visszavonásra a látogatási tilalom, amelyet az influenza miatt rendeltek el. Bár az idei járvány intenzívebb volt a tavainál, megyei és országos viszonylatban is alacsony a megbetegedések száma városunkban. Az idei influenza járvány eddig jóval enyhébb volt Makón és vonzás körzetében, mint Csongrád megye egészében. Míg Hódmezővásárhelyen 268, Szentesen 174, Szegeden 172,8, addig a marosparti településen 18 megbetegedés jutott 100 000 lakosra. Ebből kifolyólag keddig egyedül a Csongrád megyei egészségügyi ellátóközpont makói telephelyén oldották fel a látogatási tilalmat. A betegek korcsoport szerinti megoszlása viszont változott az elmúlt hetekhez képest. A 0-tól 14 éves korosztálynak a megbetegedési aránya az megnövekedett. Eddig nagyjából 1/3 képviselték a megbetegedéseknek, most több mint 40%-a a megbetegedéseknek közöttük fordult elő. Szintén nőtt a 35-59 éves korosztálynak a szerepe, csökkent a 15-34 évesek és a 60 éven felülieknek a megbetegedési aránya. Országosan 30, megyénkben 50%-kal kevesebben fertőzöttek meg az utóbbi időszakban. Bár az idei járvány összességében jóval erősebb volt, mint tavaly, az országos átlaggal összehasonlítva nálunk jó a helyzet.
Ettől függetlenül a vizsgálatok során az influenza vírus számos változatát sikerült azonosítani a megyében. Az elmúlt héten az influenza A vírus dominált, ennek is a H3N2-es altípusa, de kimutatásra került az influenza B vírus. Az ezt megelőző esetekben az influenza A vírus H3N2 típusán kívül az igen agresszív világjárványt okozó H1N1 típus is kimutatásra került. Nehéz megbecsülni, de az elmúlt időszak adatai alapján elképzelhető, hogy a jövő hétre a többi Csongrád megyei városban is feloldhatják a járványhelyzet miatt bevezetett látogatási tilalmat. Harmadik alkalommal került megrendezésre Zentán az Only Lungs csak a tüdő crossfit verseny. Három ország versenyzői érkeztek a megmérettetésre, ahol elsősorban saját testsúlyos és álló képességi feladatokkal tették próbára a jelentkezők kitartását és erejét. A CrossFit egy a 2000-es évek elejéről az Egyesült Államokból származó fitness rendszer, mely az elmúlt közel két évtizedben globális népszerűségre tett szert. Művelői szerint egyfajta életfilozófia és versenysport is egyben, amely főként olimpiai súlyemelésből, erőemelő és gimnasztikai gyakorlatokból áll, így a legkomplexebb és legmegterhelőbb mozgásformák csoportjába sorolható. Nagy népszerűségnek örvend közel 10 000 regisztrált edzőteremmel világszerte. Vannak, akik hobbiként és vannak, akik versenysportként tekintenek a crossfitre. Aki valóban hobbi szinten űzi ezt, annak nem fontos. Ugyanis minden egyes edzés, minden egyes óra tulajdonképpen fölmérő jellegű is lehet, attól függ, hogy a szakmai vezetés hogy állítja össze a mozgásanyagot egy-egy órára, hétre vagy egy makrociklusra. Aki komolyabban veszik ezeket, az órákat, és fölmerül bennük esetleg az a motiváció, hogy versenyen is szerepeljenek, azok számára vannak különböző szintű versenyek. Három ország 25 klubjából közel 140-en érkeztek szerb, román és magyar versenyzők. Három kategóriában junior, master és open, melyeken belül férfiak és nők között is hirdettek eredményt, ahol bakújjak is dobogóra állhattak. A masters női verseny köteles Hajnalka nyerte, a masters férfi versenyben harmadik helyezést ért el Földesi Csaba, open női kategóriában pedig Talér Szandra harmadik helyen végzett. A mostani verseny elsősorban az állóképességet tette próbára. A résztvevők számos gyakorlatot végeztek, többek között futottak, eveztek, ugrókötelesztek és kettlebellt lendítettek. A cél a lehető legtöbb szabályos ismétlés bemutatása volt a megadott időn belül. Nyáron is rendeznek majd megmérettetést az entaiak, ekkor egy nagyon sokoldalú mozgásanyagot igénylő crossfit rendezvényre várják majd a kihívásra vágyókat. Lássuk legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Halaszthatatlan ügyekről döntött a testület. Lázár János az ivóvíz javító programról, a tavalyi év legkellemetlenebb ügye. Nemzetközi crossfit verseny Zentán. Kedves nézőink, ne feledjék el, ha lemaradtak a híradóról, anyagainkat megtekinthetik a VTV Makói YouTube csatornáján, vagy látogassanak el weboldalunkra a www.makotv.hu-ra, ahol megtalálják és visszanézhetik híreinket. Híradónk után megmutatjuk a holnapi időjárást, azonban előtte elmondom, milyen műsorokkal várjuk Önöket az este folyamán. 18 óra 17 perctől a Törzsasztal című borászati és gasztronómiai magazint láthatják. 18 óra 50 perces kezdettel a keri szallagavató ünnepségről készített összefoglalónkat nézhetik meg. 19 óra 5 perctől a Vizen lebegő múlt című dokumentumfilmmel jelentkezünk, majd 19 óra 20 perckor filmzenei koncerttel zárjuk műsorunkat. Kedves nézőink, ez volt a szerda esti híradó, legközelebb holnap jelentkezünk újból friss hírekkel. Tartsanak velünk akkor is, én mára búcsúzom, kellemes estét kívánok, viszontlátásra!